Erős vár a mi Istenünk. Szeretettel köszöntöm megjelent gyülekezetet Böjt második vasárnapján, aminek a latin neve Reminiscere, és így szól ehhez kapcsolódóan a heti igénk a 25. Zsoltárból. Emlékezz meg, Uram, irgalmadról és kegyelmedről, mert azok öröktől fogva vannak. Mai Isten tiszteletünkön a gyermekek el fognak menni külön foglalkozásra Dóri nénivel és Kriszti nénivel a hirdetés utáni szakaszban, és az Isten tisztelet vége felé pedig a születésnaposokat fogjuk majd köszönteni, akik februárban születtek. Az Úr áldja meg az alkalmunkat, az ő dicsősége jelenjen mindannyiunkon, és valóban váljon valóságossá az ige mindannyiunk életében, hogy az Úristen irgalmassága és kegyelme öröktől fogva mindvégig munkálkodik bennünk. Kezdésként pedig énekeljük el a 81-es énekünknek az első 4 versszakát. Szomorú szívvel, de a feltámadás reményében hirdetem, hogy Mede János és felesége Mede Jánosné elhunyt, karancsapújtői lakosaink temetésük egyszerre történt,
házaspár temetése, február 21-én volt a karancsapultői temetőben. Vigasztalás igéje 91. Zsoltárból így hangzott, segítségül hív, és én meghallgatom, így szól az Úr. Vele leszek nyomorúságában, kiszabadítom és megdicsőítem. Isten nagyon vigasztalás mindazoknak, akiknek fáj testvéreinke, idősebb házaspárnak a földi távozása. Az áróoltári imádságban fogunk megemlékezni róluk, és kérjük Urunknak, Teremtőnknek a reményt adó és megszentelő erejét mindazoknak, akiknek fáj testvéreink földi távozása. Állandó alkalmainkat hirdetem, szokásos módon, kedden 18 órakor énekkari próbát tartunk, szerdán 17 órára hívjuk a testvéreket bibliaórára, pénteken 5 órakor ifjúsági órára gyűlhetünk össze a fiatalokkal, a hittanórák pedig meg lesznek tartva a város iskoláiban. Mindemellett hirdetem a testvéreknek, hogy a mai napon lezárulnak a jelölések az egyházközségi tisztségekre való jelölésekre vonatkozóan, és jövő héten kedden összegyűl a jelölői szavazatszámláló bizottság, amelyen a lelkész jó magam tanácskozási joggal fogok részt venni, és ezután a megbeszélés után fogjuk majd felkeresni a jövő hét folyamán azokat a testvéreket, akiket jelöltek presbiternek vagy egyéb tisztségekre. Március 10-ig kell majd eldönteni, hogy a jelöltek vállalják-e a jelölést, tehát még van 2 hét, amikor is majd meg fog történni a választás. Örömmel hirdetem, hogy jövő vasárnap, március 3-án felnőtt konfirmáció lesz istentiszteletünkön, Verebélyi Róbert személyében. Konfirmációs oktatás és a vizsgát követően itt a gyülekezetünkben Verebélyi Róbert hitvallást tehet hitéről, arról, hogy az evangélikus egyháznak a hivatalos tagjává szeretne válni, és elfogadja mindazt, amit tanítunk a Szentírás alapján, mindezzel bizonyságot is téve a hitéről. Hordozzuk őt imádságban, és a családját, és jövő vasárnap itt az istentiszteleten, úrvacsorai közösségben is együtt lehetünk mindannyian. Az előző vasárnapnak a persejpénz összegét hirdetem, amely 57 ezer forint volt. Isten áldása legyen az adakozókon és az adományokon egyaránt. Az evangélikus élet legújabb száma pedig a kijáratnál megtalálható. Dicsőség legyen az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen. Megkezdett énekünket folytassuk. Thank you.
a gyermekeket és a szolgálókat kérném, hogy fáradjanak ide az oltár elé. Picinyek, gyermekek és szolgálók, az Úristen kegyelme, szeretete legyen veletek, amikor most fel fogtok menni külön foglalkozásra Kriszti nénivel és Dóri nénivel, hogy Noé bárkájának a történetéről tanuljatok. Az ő szeretete legyen veletek, és Jézus Krisztus legyen a ti barátotok, az Úr békességével menjetek. Amen. Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Emlékezzél meg, Uram, irgalmadról és kegyelmedről, mert azok öröktől fogva vannak. Hozzád emelem, Uram, lelkemet. Istenem, benned bízom, ne szégyenüljek meg. Utaidat, Uram, ismertesd meg velem, ösvényeidre taníts engem. Úr Jézus Krisztus kegyelme legyen mindnyájatokkal. Testvéreim, Isten színe előtt gondoljunk méltatlanságunkra, és valljuk meg bűneinket. Megvallom és bánom, irgalmas Istenem, hogy mindennél jobban szeretem önmagamat, pedig önzetlen szolgálatra hívtál el engemet. Könyörülj rajtam, és adj szolgálatra kész szívet az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Kérlek téged, Istenem, bocsáss meg minden védkemet, teremts bennem tiszta testvéreim, Isten megkönnyörült rajtunk Jézus Krisztus által, aki meghalt bűneinkért, hogy Istenhez vezessen minket. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Örökkön örökké,
imádkozzunk. Urunk Istenünk, végy körül bennünket oltalmaddal, hiszen látod erőtlenségünket. Légy velünk, hogy testünket ne érje baj, lelkünk pedig megtisztuljon a gonosz indulatoktól. Az Úr Jézus Krisztus által, aki veled és a Szentlélekkel él és uralkodik örökkön örökké. Amen. Keresztény gyülekezet, Böjt második vasárnapján hallgassuk meg Isten igéjét, megírva találjuk Pál apostolnak a Tesszalonikai gyülekezetnek írt első levelében, a 4. fejezetben a következőképpen. Egyébként pedig testvéreink, élünk titeket, és intünk az Úr Jézus nevében, hogy amint tőlünk tanultátok, ahogyan kell Istennek tetsző módon élnetek, amint éltek is, ebben jussatok még előre. Hiszen tudjátok, milyen rendelkezéseket adtunk nektek az Úr Jézus nevében. Az az Isten akarata, hogy megszentelődjetek, hogy tartózkodjatok a paráznaságtól, hogy tanuljon meg mindenki szentségben és tisztaságban élni feleségével, nem a kívánság szenvedélyével, mint a pogányok, akik nem ismerik Istent, és senki ne károsítsa meg, és ne csalja meg testvérét semmiféle ügyben. Mert bosszút áll az Úr mindezekért, ahogyan már előbb megmondtuk nektek, és bizonyságot is tettünk róla. Mert nem tisztátalanságra hívott el minket Isten, hanem megszentelődésre. Aki tehát ezt megveti, az nem embert vet meg, hanem Isten, aki szent lelkét is rátok árasztja. Boldogok, akik hallgatják és megtartják Isten beszédét. Magasztaljuk a Szent Háromság egy igaz Istent. Mondjuk el együtt hitvallásunkat. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra. Harmadnapon feltámadta halottak közül. Fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben. Hiszem az egyetemes Anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. A 189-es énekkel folytassuk Isten tiszteletünket.
Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassa meg a egybegyűlt keresztény gyülekezet. Mai vasárnapra, Böjt második vasárnapjára kijelölt ige hirdetési alapigét, megírva találjuk Máté evangéliumában, a 15. fejezetben, a 21. verstől a következőképpen. Jézus azután elment onnan, és visszavonult Tirusz és Szidón vidékére. És ekkor egy kánoáni asszony, aki arról a környékről jött, így kiáltozott. Uram, Dávid fia, könyörülj rajtam! Leányomat kegyetlenül gyötri a gonosz lélek. Jézus azonban nem válaszolt neki egy szót sem. Erre odamentek hozzá a tanítványai, és kérték, bocsásd el, mert utánunk kiáltozik. De ő így felállt. Én nem küldettem máshoz, csak Izrael házának elveszett juhaihoz. Az asszony pedig odaérve leborult előtte, és ezt mondta. Uram, segíts rajtam! Jézus erre így válaszolt. Nem jó elvenni a gyermekek kenyerét, és odadobni a kutyáknak. Az asszony azonban így felállt. Úgy van, uram, de hiszen a kutyák is esznek a morzsákból, amelyek gazdájuk asztaláról lehullanak. Ekkor így szólt hozzá Jézus. Asszony, nagy a te hited, legyen úgy, amint kívánod. És meggyógyult a leánya még abban az órában. Ez Isten írott igéje. Amen. Keresztény gyülekezet, testvéreim az Úr Jézus Krisztusban. Előző vasárnap, Böjt első vasárnapján Jézus megkísértése volt az alapigénk, és láttuk, hogy még Jézust is megkísértette az ördög. Három alkalommal, ráadásul három különböző formában, hiszen más és más neveket használ maga a Szentírás az ördög megnevezésére. Esetünkben, hogyha megnézzük az igéket, akkor ezeknek a jelentése lehet szétdobáló, kísértő, vagy az ellenség, ellenfél jelentése. Tehát különböző formáival találkozhatunk, hogyha magát, az ördögöt, mint nevet vesszük a Szentírásban. És azzal szembesülünk, kedves testvérek, hogy bizony Jézusnak az ördög felett is van hatalma. Ebben a történetben ez elég erőteljesen megmutatkozik. A zsidókhoz írt levélben olvassuk Jézusról, hogy mindenben hasonlóvá kellett lennie testvéreihez.
mivel maga kísértést szenvedett, ezért segíteni tud azokon, akik kísértésbe esnek. Megvan a magyarázata annak, hogy az egyik magyarázata, hogy miért is kellett ugye Jézusnak kísértésbe esnie. Azért, hogy velünk is tudjon azonosulni, hogy lássa, hogy mik a problémáink, és így tudjunk oda menni hozzá. És a mai ige szakaszunkban is előfordul a gonosz szó, a gonosz léleknek a szava, mégpedig olyan formában, hogy egy vagy a kánoáni asszonynak a leányát gyötri a gonosz lélek. És aztán a történet végén, hogyha most a végére kanyarodunk, és így kezdjük megközelíteni ezt az ige szakaszt, akkor látjuk azt, hogy meg is gyógyul ez a leányzó. Még abban az órában. A gonosz lélek elhagyja, meggyógyul. Hogy pontosan mit gyötörte, azt nem tudjuk, azt nem tartotta fontosnak leírni a Szentíró. Ez valami bűn volt, valami jelenség, valami betegség. De mindenképpen látjuk, hogy megszabadult tőle. Hogyha kicsit mélyebbre megyünk, akkor a heti igénkben, az előző heti igénkben hallhatjuk, láthatjuk azt, hogy az Isten fia azért jelent meg, hogy az ördög munkáit lerombolja. És hogyha ennek az igének a szövegkörnyezetét megnézzük, ami János első levele, akkor ez megmagyarázza számunkra, hogy bizony, aki bűnt cselekszik, az az ördögtől van. Megdöbbentő. Szeretjük az ördögöt személyesíteni, szeretjük az ördögre ráfogni a bűnösségünket, elesettségünket. Pedig az ige kimondja, aki a bűnt cselekszi, az az ördögtől van. Luther Márton mondja, hogy egyszerre vagyunk igazak és bűnösek. Simul justus et peccator. Egyszerre vagyunk igazak és bűnösek. Bűnösök vagyunk, de egyben Isten kegyelméből, Jézus Krisztus által igazzá válhatunk. Igen, és tudjuk, hogy az ördög cselekszi a bűnt kezdettől fogva. Tehát valamilyen bűntől, rabságtól, megkötözöttségtől szabadult meg ez a leányzó. És már látjuk a múlt heti igénynek a folytatását, tulajdonképpen, hogy Jézus nem csak saját magát, hanem minket is képes megszabadítani a különböző kísértéseinktől. És tulajdonképpen a mai történetnek a fókusza és a korpusza, a teste, az tulajdonképpen ennek a menekülésnek a folyamata. Hogy hogyan jutott el ez a leányzó, de nem csak ez a leányzó, hanem az édesanyja is, a kánaáni asszony A pontból B pontba. És most már tudjuk, hogy mi lett a vége, de most erről a folyamatról szeretnék néhány gondolatot megosztani a testvérekkel. Egy kép van előttünk ebben a történetben. Egy tárgy. Ebből a tárgyból szeretnék kiindulni. Ez a tárgy, ez nem más, mint egy asztal. Hogy kerül ide asztal? Az asszony ugyanis a Jézussal való beszélgetésben megemlíti az asztalt. Mondja, hogy de hiszen a kutyák is esznek a morzsákból, amelyek gazdájuk asztaláról hullik le. Milyen ez az asztal? Kinek az asztaláról van szó? És föltehetjük azért azt a kérdést, hogy mit keres a kutya az asztal alatt. Ezekről a mondatokról, hogy a kutyák is esznek a morzsákból, gyermekkoromnak a táborai jutnak eszembe újra és újra. Itteni táborban is szoktuk énekelni gyermekekkel, hogy a kutyák is esznek a fiak asztaláról, ha leesik a morzsa. Gondos az Isten népét, jól tartja, hogy ne legyen üres gyomra. Szívünk szánk dicsér,
hála mindenért, amen, amen. És emlékszem, nagyon sokáig nem értettem. Úgy, ahogy szerintem nagyon sok gyermek, sőt felnőtt is, úgy vagyunk fel, hogy nem értjük a szövegét, csak úgy énekeljük, mert jó a dallama, szép a dallama, mozgékony, dallamos, ritmusos ének. És amikor valaki egyszer elmagyarázta ezt nekem, akkor nagyon mély jelentést indukált ki bennem. Elmagyarázták, hogy Jézus korában ugyanis a pogányokat nevezték például kutyáknak. Nagyon sok esetben. A pogányokat kutyáknak, Izrael fiait pedig gyermekeknek. A kutyák is esznek a fiak asztaláról. Kemény mondat ez Jézustól. Ráadásul Jézus korában is sértésnek számított az, hogyha valakit kutyának neveztek. Nem csak most, akkor is, ugyanis a kutya akkoriban tisztátalan állatnak számított. De az ismert az arab nyelvből származó gyaur kutya megszólítás is, amely a nem igaz hitűek megszólítása volt, például a török világban is. Kutyának hívni valakit nem csak ma, hanem akkor is sértésnek számított. És ki adta ezt a választ? Maga az, akitől ez a kánaáni asszony a segítségét kéri. Maga Jézus adta ezt a választ. Hogy is van ez? És az asszony nem sértődik meg, fordít hátat, hanem tovább megy. És éppen pont ebbe a szóba kapaszkodik bele, és a sértődés helyett bizalommal várja az irgalom morzsákat. Jézus jól tudja, hogy kell próbára tenni az embert. És az asszony pedig tudja, hogy a fiak asztaláról lehullott morzsákat bizony a kutyák is megehetik. Újra föltehetjük, kedves testvérek, a kérdés, hogy nos, akkor kinek az asztaláról van szó? Tudni kell a történethez egy kis kiegészítő kortörténetet, hogy a zsidó tisztasági törvények azok óriási gondot fordítanak az étkezésre. Nem csak az étel alapanyagait kell gondosan megválogatni, hanem arra is oda kell bizony figyelni, hogy az étel az elkészítéstől az elfogyasztásáig kultikus módon maradjon meg. Nem érintkezhet semmi tisztátalannal, sőt, nem is lehet a közelében semmi, ami a törvény szerint, a zsidó törvény szerint tisztátalan. Kérdésként merül fel, hogy akkor mit keres ez a kutya az asztal alatt. Elég összetett ez a történet. Sok sebből vérzik, ha csak így laikusan, emberi feje próbáljuk megközelíteni. Még mindig az a kérdés, kedves testvérek, hogy kinek az asztala ez? A fiak ugyanis ott ülnek az asztalnál, de a fenti okok miatt, amit az előbb említettem, mégsem lehet egy zsidó családnak az asztala. Tele van tisztátalansággal. Egy pogány család asztala sem lehet, bár ott a kutyát tudjuk, hogy eltűrik, de a fiak azok nem ülnének oda. Kinek az asztala akkor hát ez? Kedves testvérek, ez az asztal, ez nem más, mint az Isten asztala. Az Isten asztala. Ott ülnek a gyermekek, a zsidók, a pogányok, akiket kutyáknak neveznek, mindenki ott ül ennél az asztalnál. És Jézus válasza meglepő, nyomasztó, kérdéseket felvető. Nem küldettem máshoz, csak Izrael fiainak elveszett juhaihoz. Tehát kérdésként merülhetett föl ebben az asszonyban, hogy akkor pogányként, megvetettként, a másik körből valóként nem mehetek oda Jézushoz? Nem hallgatja meg a kérésemet? Nem számíthatok a segítségére, a kegyelmére? Az asszony azonban nem szomorodik el. Nem megy el, nem adja fel a próbálkozásait, hanem újra és újra
Jézushoz kiáltozik reminiszere. Uram, segíts meg! Emlékezzél meg rólam! Kedves testvérek, mondhatjuk azt igen, hogy Jézus próbára tette az asszonyt, hiszen oly sok más történetben is ezzel találkozunk. Jézus tud mindent. De ő nem csak tud mindent, hanem leáll beszélgetni az emberre, még akkor is, ha az elején szótlan volt ebben a történetben. Szóvastuk, hogy nem szólalt meg. Azonban ott van ebben a történetben az asszonynak a hite is. Nem csak az, hogy Jézus meggyógyítja ezt a leányzót, akit a gonosz lélek gyötör, hanem ott van ebben a történetben az asszony hite is, akit a hite bátorrá tett. Mert ő már tudta, hogy az asztalról lehulló morzsa az mit jelent. Mi tudjuk-e, kedves testvérek? Hogy ez az Isten kegyelmét jelenti. És az asszony ennek a kegyelennek a kimeríthetetlenségét fedezte fel. Hitte, nem csak tudta, hanem hitte, ezt tette bátorrá, hogy a kegyelem az nem egy korlátozott mennyiség, ami csak a választottaknak jut, hanem mindenki számára elérhető. Mindenki számára elérhető. Tudta, hogy a belső körön kívül levőknek is jut a kenyérből. Istennek a megszentelő szeretetéből. Történetünk előtt az 5000 ember, utána pedig a 4000 ember megvendégelésével találkozunk Máté evangéliumában. A kenyér szaporításnak a történetei nem hiába van ez így tagolva, így felépítve Máté evangéliumában. A kenyér szaporítás történetei, ahol néhány kenyérből mindenki jól lakik. Mindenki, aki ott van. Jézusnak a csodatétele által. A kenyér, ami mindenki számára megtöretett, amit hogyha magunkhoz veszünk, akkor nem maradunk éhesek. A mennyei kenyér, ami az életet és a gyógyulást adja. János evangéliumában olvassuk, Jézus azt mondta nekik, én vagyok az élet kenyere, aki én hozzám jön, nem éhezik meg. Aki én bennem hisz, az pedig nem szomjazik meg soha. Igen, kedves testvérek, Krisztus teste, aki mindenkiért megtöretett a Golgotai kereszten. Még a társadalom számában, szemében lenézett, még a pogány származású kánoáni asszonyért is, aki tudja magáról pontosan, hogy ő kicsoda. Tudja pontosan magáról, hogy hol van a helye a társadalomban. Valahol nagyon lent. Tudja, hogy jogilag nem léphetne kapcsolatba Jézussal, és elismeri, hogy őt mindenki kutyába nézi. De a hite az sokkal nagyobb ennél, mintsem, hogy a társadalmi szokások, az emberek megvető tekintete gátot formáljon közte és Jézus között. És miért történhetett meg mindez? Hát miért történhetett meg mindez? Azért, mert nem a mi asztalunkról, hanem magáról az Isten asztaláról van szó. Ő munkálja ki a hitet ebben az asszonyban, és ő munkálja ki bennünk is a hitet, azért, hogy népévé váljunk. Siklós Józsefnek van egy verse ezzel a történettel kapcsolatban, Kánaáni asszony című verse. Dávid fia, nem tartozom népedhez, de beteg a lányom. Gonosz lélek gyötri, tépi. Füllett napokon, lázas éjszakákon. Tudom, nem segít rajta senki. Hiszek te benned. Pogány vagyok, jogcímem semmi. A kegyelemnek annyi morzsáját juttasd, mint az ebeknek. Mélyre lenyúl a kegyelem, s magasba emel. Asszony, nagy a te hited. Jézus így felel. Meggyógyul a beteg lány, nyomban egészen. Ahol hittel várnak rá, ott az én népem. Kedves testvérek, igen, ahol hittel várnak rám, ott az én népem. Történetünkben azt látjuk, hogy Jézus
Nem a véleményét változtatja meg az elgondolkodtató mondataival. Nem, nem erről van szó. Jézus pontosan tud mindent. Jézus a mondataival, ezzel az elgondolkodtató mondataival nem más változtat meg, mint ezt az asszonyt és ezt a lányt. Gyermekeivé, népévé tette őket. És hogyha komolyan vesszük és közelről szemléljük az eseményeket, akkor láthatjuk, hogy az történt ebben a folyamatban, ahogy látjuk az A és a B pont, ebben a köztes szakaszban, ami minden olyan emberrel megtörténhet, aki bűnbánattal vesz részt az Isten asztalánál. Aki lehajol, és elismeri azt, hogy ki ennek az asztalnak az ura. Szoktuk mondani, hogy kutyaként jött, de gyermekként tér haza. Igen, kedves testvérek, ez Jézus használja ezt a szót. És mi is, kedves testvérek, ilyen kutyaként jövünk a világba. De Jézus által gyermekek lehetünk. Hogy vagyunk mi ezzel? Hogy vagyunk mi ezzel a kérdéssel? Mert nem kérdés az, hogy a sátán ma is jelen van a világban. Nem kérdés az, hogy a sátán ma is csábít, mi pedig fogékonyak vagyunk rá. Fogékonyak vagyunk arra, hogy Isten rendjét megváltoztassuk. És most itt nem csak a kiközösítésről van szó, nem csak a megvetett emberekről, vagy állapotokról, amikor mi úgy érezzük, hogy megvetnek minket, lenéznek minket, amikor nem érezzük úgy magunkat azonos szinten a másikkal. Erről is szó van. De nem csak arról, hanem arról, hogy mi a mi bűnünk a személyes életünkben. Felolvasott igénkben, Pál apostolnak a levelében hallhattuk azt, hogy az az Isten akarata, hogy megszentelődjetek. Konkrétan ki is emel bűnöket. Hogy tartózkodjatok a paráznaságtól. Hogy tanuljon meg mindenki szentségben és tisztaságban élni feleségével. Nem a kívánság szenvedélyével, mint a pogányok, akik nem ismerik Isten. És senki se károsítsa meg, és ne csalja meg testvérét semmilyen ügyben. Kedves testvérek, nagyon könnyen tud megszokottá válni a bűn, még a keresztények között is. Igénk is kiemelte most ezt. Tehát vannak más bűnök is. Paráznasság, házasságtörés, lopás, korruptság, családon belüli szeretetlenség. Az önzés, a hatalomvágy, a hatalmaskodás, a sóvárgás, egyéb mammonok után az önhittség. Ám tudjuk, kedves testvérek, hogy az asztalnál ott ül az, aki mind ebből képes kihozni bennünket. Aki mindenből képes meggyógyítani mindannyiunkat. És lehet, hogy ahogyan ezt látjuk, az asszonynál is jelen van, de most más formában gyötör minket valami. Olyan a lányt is valami gyötörte, és nyilván az édesanyját is. Valami gonosz lélek, érzés. A szétdobáló, az ellenfél, aki keresztbe akar nekünk tenni, a sátán, az ördög, ki hogy hívja? Az érzés, maga a bűn, ami ott leselkedik, az ajtónk előtt. Gyötörhet bennünket a világ, a politika nyomorúsága. Láthatod, kedves testvérem, hogy gonosz uralkodik a szíveken és a lelkeken. Start fogva, igen, közösségeket, csoportokat. És jól lehet, hogy érzékeled, érzékelem, hogy a gonosznak a diadalával szemben nincsen semmi erő. Tehetetlenek vagyunk. Hányszor és hányszor érezzük talán így magunkat, amikor ülünk a fotelben, vagy beszélgetünk, vagy egyszerűen csak kinyitjuk az újságot, vagy felmegyünk az internetre, vagy egyes személyes beszélgetésünkben aggódva nézzük a világnak a romlását, és benne a mi romlásunkat is. A kérdés az, hogy közben a lelked
vágyódik-e az Isten morzsája után, ami az ő asztaláról való. Mert hogyha igen, akkor megláthatod te is a szabadítását. Mert ott a Golgotai kereszten valójában ez a kegyelem rajzolódik ki. A leányzó megszabadult a gonosz lélektől. Az asszony hit Jézusban. Megváltoztatta Jézus az életüket. Irgalom ez? Irgalom ez. Kegyelem ez? Kegyelem ez. Ma is megtörténhet? Hogy ne történhetne meg? Reminisztere vasárnapja van, Bőjt második vasárnapja. Kiáltó szó hangzik. Kiáltó szó hangzik. Újra és újra van-e bátorságunk, kedves testvérek, kiáltani, még akkor is, hogyha úgy érezzük, hogy esélytelen, vagy vannak bizonyos dolgok, akik úgy megmaradtak az évtizedek vagy évek alatt. Emlékezzél meg, Uram, irgalmadról. Emlékezzél meg. És életünk bármelyik pontjában ki tudjuk-e ezt mondani, amit a kánoáni asszony. Igen, én megelégszem az ige morzsákkal is. Megemlékszem a lehulló ige morzsákkal, mert az maga a teljesség. És tudom azt, hogy Isten morzsáiból nekem is jut. Hiszen rólunk van szó. Az ő asztalánál mindannyian megtelepedhetünk. Ő odahív minket is, pogányokat is, bárkit. Mert nála van hely. Történetünkből kiindulva csoda történt. Isten Jézus Krisztuson keresztül képes megszabadítani bennünket. Ezt higgyük el. Legyen bátorságunk. Adjon erőt talán ennek az asszonynak a hite is, hogy bátrak merünk lenni, és merünk kiáltani az Úrhoz. Irgalmazd nekem, mert akkor gyógyulásunk lesz. Hogy milyen, azt majd az Isten eldönti. Csak bízzuk rá magunkat. És azok az érzések, gonosz lelkek, amik gyötrik a világunkat, azokat Jézus Krisztus el fogja tőlünk venni. Ugyanúgy, mint ezektől, az emberektől. Így legyünk Bőjt második vasárnapján, és így tekintsünk előre. Amen. Imádkozzunk. Mennyi édesatyánk, neked nem számít az, hogy honnan jövünk, kik vagyunk. Te leülsz velünk, elgondolkodtatsz bennünket. Köszönjük a te drága igédet. És kérünk, Urunk, hogy szabadíts meg mindattól, gonosz lélektől, gyötrelemtől, ami most ott van bennünk, Jézus Krisztus által. Amen. Kedves testvérek, most pedig a születésnaposoknak a köszöntésére kerül sor, akik februárban születtek. Nem tudom, van-e most köztünk olyan, kérem, hogy jöjjenek ki. Valaki nem kijönnek, akkor bejönnek, és köszöntjük akkor azokat, akik a képernyők előtt vannak, és majd utólag megnézik az Isten tiszteletet. És hogyha van ismerőseink körében bárki, aki februárban született, akkor igét is vihetünk magunkkal, és Isten áldását ilyen formában közvetíthetjük.
Kérem a szolgáló társaimat, hogy gyertek ide a pulpitushoz. És akkor szeretnénk igével is köszönteni
a születésnaposokat. Jakab levelének a 3. fejezetéből a 17. verssel. A felülről való bölcsesség először is tiszta, azután békeszerető, méltányos, engedékeny, irgalommal és jó gyümölcsökkel teljes. Nem részrehajló és nem képmutató. Amen. Adja Isten, hogy valóban, akik most nézik ezt az Isten tiszteletet utólag, felülről való bölcsesség, magának az Atyának a bölcsessége, munkálja ki a békeszeretés, a méltányosságot, az engedékenységet, az irgalmat és a gyümölcsöző életet. Isten éltesse a születésnaposokat. Hajtsuk meg fejünket, elménket a mindenható Isten előtt, és imádkozzunk. Irgalom Istene, te, aki elküldted fiadat, Jézus Krisztust, azért, hogy nekünk életünk legyen. Hálát adunk most az életért, különösképpen is Mede János és Mede Jánosné, drága házaspár, kalancsapújtői, lakosú testvéreinkért, akiket hosszú élettel ajándékoztál meg. Köszönjük, hogy irgalmas voltál hozzájuk, és köszönjük azt az ajándékot, azt az 56 évet, amit adtál nekik, amit házasságban együtt élhettek. Urunk, gazdag a te kegyelmed. Te tudod, hogy kit, mikor szólítasz el ebből a világból. Kérünk, hogy add a te békességedet mindannyiunk számára, hogy tudjuk elfogadni az életet és a halált, és azt, hogy te mikor szólítasz bennünket magunkhoz, magadhoz. Hiszen tudjuk, Urunk, hogy az igazi zoéi élet az az örökké valóságba torkollik, és ez a mi reménységünk, ez a mi vigasztalásunk, Jézus Krisztus által. Így kérünk, Urunk, hogy te vigasztald meg a családtagokat, a rokonokat, a barátokat, a szeretteiket, akiknek fáj testvéreink földi távozása. Légy velük ott a gyászban, és nyisd meg újra és újra a szívüket, hogy hozzád folyamodjanak az élet urához. Mennyi édesatyánk, hálát adunk az életért, hálát adunk a születésnaposokért. Kérünk, hogy áld meg őket. Légy velük kegyelmeddel. Árazd rájuk szeretetedet, hogy mindenkor, minden nap élvezzék azokat a gyümölcsöket, amiket hit által tőled kapnak. És kérünk, Urunk, hogy te formálj mindannyiunkat. Nem tudjuk, hogy kik vagyunk ebben a történetben, amit te ma elénk adtál. A leányzó, vagy az asszony, vagy a zsidók, vagy a pogányok, akik így vagy úgy gondolkodnak, Urunk, te látod az életünket, a lelki állapotunkat. Így kérünk, hogy emlékezzél meg irgalmadról, és így tesszük eléd minden gondolatunkat. A mi saját életünkben is. És Urunk, kérünk, hogy most, amikor eléd tesszük gondolatainkat, akkor valóban munkálkodj bennünk. Hallgass meg azokat, az imádságokat, amiket magunkban mondunk el feléd, amik gyötörnek, bűnök, amik kísértenek bennünket, amiből várjuk a szabadulást. És mennyei atyánk, köszönjük, hogy te meghallgatsz minden imádságot. Kérünk, hogy te viselj gondot háborúskodással, terrorveszéllyel, vallási ellentétekkel, politikával, és mi mindennel terhet világunkra. Kérünk, Urunk, hogy te áld meg az emberiséget, áld meg hazánkat, vezetőinket, adj nekik bölcsességet mindenkinek, hogy mindannyiunk javára éljenek hatalmukkal.
Urunk, kérünk, hogy Te árazd kegyelmedet a munkában állókra és azokra, akik szeretnének dolgozni, a gyermekekre, felnőttekre, a családokra. Áldj meg minden szellemi tevékenységet is, és azokat is, akik a földeken fizikai munkát végeznek bárhol másutt, bármilyen területen. Istenünk, kérünk, hogy légy salgótarjáni lakosokkal, környéken élőkkel, ne csak az evangélikusokkal, hanem mindannyiunkkal, hiszen tudjuk, hogy a ige morzsákból mindenkinek jut. Attól, hogy tudjuk elvinni ezeket az ige morzsákat jelenlétünkkel, gondolatainkkal. Így imádkozok a választásokért, a presbiter és a tisztségviselő választásokért. Te munkád a szívekben azt, amit te szeretnél. Hogyha te valakit elhívsz, akkor tudjunk rá igent mondani. És tudjuk meglátni a te akaratodat. Imádkozok, Urunk, ébredésért, hogy mindannyian lássuk meg azt, hogy egyedül általad lehetünk gyermekké. Könyörgök a következő vasárnapi felnőtt konfirmációért, kérünk, hogy te áld meg Verebélyi Róbertet és családját is, árazd rájuk szent lelkedet. Köszönjük, Urunk, hogy te elhívsz felnőtteket is, hogy te gondoskodol mindenkiről, picinyekről és nagyokról is. Emlékezzél meg, Urunk, irgalmadról, kegyelmedről, és hallgass meg mindannyiunkat. Ments meg és üdvözíts minket Jézus Krisztusért, akinek a nevében most együtt így is imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Istenek népe, végezetül fogadjátok az Úr áldását. Az Atya Isten szeretete, a Fiú kegyelme és a Szentlélek közösség építő, vigasztaló ereje maradjon mindnyájatokkal. További szép vasárnapot, hetet kívánok mindenkinek. Erős vár a mi Istenünk.